A világhírű Cantemus kórus énekel a Nyíregyházi Egyetemen. Az intézmény adott otthont a 62. közgazdász vándorgyűlésnek, melyet a Magyar Közgazdasági Társaság a vendéglátó vármegyei szervezettel közösen rendez meg. A város nevében Podlovics Roland alpolgármester köszöntötte a résztvevőket, aki Nyíregyháza legfontosabb gazdaságfejlesztési intézkedéseit is bemutatta. Mint ismeretes, a déli ipari park 130 hektáros területe korábban betelt. Mind területileg, mind közműkapacitás vonatkozásában. Most elmondhatjuk, hogy kormányzati támogatásnak köszönhetően további 640 hektár terület áll rendelkezésre, 192 milliárd forint összértékben zajlik infrastruktúrális fejlesztés a déli ipari parkban. Ennek a fejlesztésnek 152 milliárd forint értékben önkormányzatunk a kedvezményezése. Mi valósítjuk meg, hogyha arra közlekednek, láthatják, az első ütem kivitelezési munkálatai már folyamatban vannak. Rengeteg magyar edző választotta el a világot. Nagyon sokan jöttek ide edzőtáborozni. És Németh Miklós gyárat alapított Magyarországot, Made in Hungary, itt gyártották ezt a gerejt. És ez a gerej szimbolizálja a versenyképességet, ami fő témája ennek a mostani tanácskozásnak. Mádi Zoltán, a Magyar Közgazdasági Társaság vármegyei szervezetének elnöke, egy sportpéldával azt szemléltette, hogy az erősségekre építve lehet a versenyképességet növelni. Mi mindig nagyon erősen próbálunk jelen lenni. Alapcélunk az, hogy megmutassuk a megye és a város értékeit. Ennek megfelelően Cantemus kórussal nyitunk, Szabó Dénes Kossuth Díjas tanár úr vezetésével, és Hegedűs D. Géza Ibrányi megyei színművész úr most már a nemzet színészeként fogja a kulturális részt. Nagyon figyelünk az étkezésre, és természetesen van, amikor a bol kultúrára helyezzük, most a pálinka kultúrára helyezzük a gasztronómiai lépéseinket is. Ami a részvevők számát illetve 700 körüli vendégünk van, és ez az elnökség ez 5-5-ször rendezi, de a legelső vándorgyűlés 1935-ben már Nyíregyházán volt, az első nem budapesti, tehát erre is büszkék vagyunk. A vándorgyűlések presztízsét mutatja, hogy ezeken a gazdasági és a tudományos élet kiválóságai is részt vesznek. A kétnapos rendezvényen a nyitó és záró panel előadásokon kívül számos a gazdaságot érintő témában szerveznek szekcióüléseket. Ezen kívül 16 szekcióülésünk lesz, változatos témakörökkel. Hát most tulajdonképpen annyi gazdasági sok ért minket, hogy úgy gondoljuk, hogy a versenyképesség az mindenféleképpen egy kiemelt téma kell, hogy legyen. De emellett lesz szó a bankok véleményéről, a makrogazdasági helyzetről, a monetáris politika mozgásteréről, munkaerőpiacról, demográfiáról, pénzügyi tudatosságról. Tehát tulajdonképpen egy nagyon széles spektrumot fog lefedni ez a vándorgyűlés. A nyitó plenáris ülésen Matolcsy György jegybankelnök a jelenlegi gazdasági ciklust az 1940-es és az 1970-es évek válságához hasonlította. Elmondta, a magyar gazdaságpolitika jelenleg rossz úton halad. Egyik következmény, hogy a vállalati áramárak terén egy negatív fordulat alakult ki, ami a vállalkozások versenyképességét jelentősen csorbítja. Nyilvánvaló, hogy hosszú lesz az infláció árnyéka, ha látják a piros oszlopokat, akkor azt kell mondanom, hogy több ezer milliárdot égetett el az infláció alapvetően a megtakarítóknál, tehát a középosztályban. Ez egy középosztály ellenes gazdaságpolitikai fordulat volt. Hölgyeim és uraim, a versenyképességben történt talán az egyik legnagyobb törés. Tavaly 7 helyet, idén 8 helyet zuhantunk a legfontosabb nemzetközi versenyképesség listán. Ez mind a hibás gazdaságpolitikai fordulat eredménye. A vándorgyűlések gyakorlata, hogy az előadásokból és a szekcióüléseken elhangzottakból egy összefoglaló anyagot állítanak össze, amelyet a gazdaságpolitika döntéshozóinak is eljuttatnak. A helyszíni és online előadások pedig a Magyar Közgazdasági Társaság honlapján is elérhetők.